Sziasztok! Buza Dániel vagyok, és ma felpattintom az első mystery boxom. Nagyon régóta ki szerettem volna bontani egy ilyen dobozt, de valahogy mindig lebeszéltem magam róla. Bennem volt a para, hogy mi van, ha lószart se küldenek, és az egész kidobott pénz. Na de most végre túllendültem a dolgon, és eldöntöttem, hogy rendelek, és videóban kibontom veled együtt, és együtt izguljuk végig. Nagyon sokat nyomoztam, hogy honnan érdemes rendelni, melyik oldalt válasszam, de ajánlások és YouTube videók alapján a Saru Generált választottam. Elég sok influencer is bontogatta már az ő dobozaikat, ezért bízom benne, hogy nekem sem Fruit of the Loomot küldtek. Az oldaluk egyébként tök fasza, minden vasárnap van restock. Közel 100 féle új terméket töltenek fel, Supreme és Bape vegyesen, vannak újak, de vannak használt termékek is, ezeknél természetesen megfelelően kommunikálják, hogy milyen állapotban van az adott termék. Az egy darabos termékek mellett továbbá árulják ezeket az úgynevezett mystery boxokat, aminek az a lényege, hogy halvány lila fingunk sincs róla, mit kapunk a pénzünkért. Kétféle opció közül választhatunk. Az egyik a Value Box, amiben garantáltan olyan érték van, amennyit fizettünk érte, a másik pedig a Chance Box, amiben jól is járhatunk, vagy akár be is szophatjuk. Csomóféle doboz közül választhatunk, vehetünk Supreme-et, Bape-et, vagy éppen vegyesen, vagy akár Louis Vuitton Supreme boxot, és rengetegféle kiegészítős doboz közül is választhatunk, ahogy éppen a pénztárcánk engedi. Na de nézzük, hogy én mit is választottam. 150 fontért választottam egy kiegészítős dobozt, ami vegyesen Supreme és Bape termékek lehetnek benne, valamint 1000 fontért, igen 1000 fontért vettem egy Supreme Box logó dobozt XL-es méretben. Tök jó fejek egyébként, lehet pörgetni az oldalon, akár ingyenes szállításért, nekem sikerült egy 5%-os kuponkódot kipörgetnem, így valamennyivel olcsóbb lett az egész. Nagyon régóta szerettem volna már egy boxlogót, azonban a dropoknál sosem sikerült, resellem pedig sosem volt kedvem ennyi pénzt kiadni érte. A tavalyi Comme des Garçons pakból azonban mégis vásároltam 80 000 forintért egy pólót, de az én egyetlen drága pici feleségem betette a szárítógépben, mielőtt először is fölvettem volna, és elég hamar összeugrott ilyen MS LS méretre, úgyhogy rá pár napra el is adtam 60 000 forintért, szóval azóta igazából ez nem is volt annyira kedvem, hogy újra megpróbáljam. Bízom benne, hogy valami nagyon faszát válogattak nekem össze, de nézzük meg, hogy mit rejt ez a doboz. Azért izgulok. Kezdjük a kiegészítőkkel. Ups! Kaptunk egy kis mocikát. Ez nagyon fasza. 50 fontra írják. Az igen. Mini bear brick. Egy kis Bape kamóval. Ez kurva jó. És kaptunk még. Na ez mi lesz? 100 font értékre van belőle. Wow! Egy Supreme törölköző. Király. És ha jól látom, már csak egy tétel van a kosárban, ez pedig úgy látom, hogy egy fehér crewnek 950 fontra beárazva, méghozzá használt. Kiha! Eléggé megkopott már itt a box logó. Hát
Nem pont erre számítottam, megmondom őszintén. Elméletileg a mérete XL kell, hogy legyen, de size taget nem látok. Hát ez a Chancebox-nak a hátulütője. Na mindegy. Nézzük meg, hogy kb. Mennyit ér ez a pulcsi, ha egyáltalán mondjuk megtaláljuk. Fölmegyek a Stock Extra, hát ha látunk belőle valamit. Box logo, crew. Megmondom őszintén nem is tudom, hogy melyik dropból van. Nem is találok ilyen terméket. Hát biztos, hogy írjátok meg, hogy szerintetek-e ér 950 fontot ez a pulcsi. Hát nem tudom még mi lesz a sorsa, de lehet, hogy asszony kivág vele együtt, hogyha ezt hazaviszem. Azért nézzük meg, hogy milyen a mérete. Hát, egy kicsit passzántos, de... Őt meg akkor ide ültetem az ölembe. Hoppá, ő is hanyat dobta magát ettől a csomagtól. De mit gondoltok? Megérte nekem ez? Kiadnátok ti ennyit egy ilyen mystery boxért? Szeretitek a szerencsejátékokat? Mert én most egy kicsit elbizonytalanodtam ebben. De örülök, hogy együtt kibonthattuk. Ha tetszett a videó, jöhet a felfele mutató hüvelykúj. Ha még nem iratkoztatok fel a csatornára, tegyétek meg, hamarosan pedig új videóval érkezem. Sziasztok!